Üdvözöllek, felség! Isten hozott, szinyor! Majdnem arra érkeztél, hogy szétválasz egy majdnem összecsapás. Már éppen azon voltunk, hogy kipróbáljuk. El tudja állatni az orrunkat, két asszony! Újra szárnyal a fehér holló. A ciszterci Szent István gimnázium diákszínpada az esztendő első előadásaként William Shakespeare klasszikusát, a Sok hűhó semmiért romantikus komédiát viszi színre Ferenczi Noémi rendezésében. Mint általában most is a szereplők választották a darabot, pontosabban én választottam, de a szereplőkre választottam, és ez meghatározta a darabválasztásomat. Ugye Shakespeare férfiakra írta a darabjait, ebben 17 férfi és 4 női szerep van. Ehhez képest nálam 2-vel több lány van, Leonátóból Leonáta lesz, Antónióból Antónia. Ezzel tudtam egy kicsit fellazítani a nemi arányokat. Jó estét, jó estét! Jó estét, hölgyeim! Egy szóra csak! Sietnék, Leonáta! Siettek, fenség? Épp most siettek, de hisz egyre megy. A Messinában játszódó darab két szerelmi történetet jelenít meg, a két pár Héro és Claudio, illetve Beatrice és Benedek egymásra találásának történetét mutatja be. A mai fiatalok ezer felé rohangálnak, és nagyon nehéz őket összeszedni, ahogy ezt már régebben is említettem. Szóval megküzdünk, és most már úgy gondolom, hogy összeállt a fejekben, hogy miről szól ez az egész, és a csapat most már nagyon motiváltan várja a bemutatót. A darabban megjelenik a romantika, a hófehér, naivan tiszta szerelem, a hideg-meleg, ki tudja szerelem, természetesen velünk van és megbűnhődik a főgonosz és csatlósai, de se baj, mert vannak jó szándékú, szárnyaló lelkű segítők, és persze tetten érhető a hazugság, az ármány, a cselszövés is egyaránt, hogy aztán természetesen egymásra találjon a két szerelmes pár.